Iván Magda. Kicsi vagy nagy? Petikém, húzd gyorsan a cipődet, hiszen nagy fiú vagy már. Mondja reggel, anyu. Petikém, ne szűcsölj, mint a malac, hiszen nagy fiú vagy már. Mondja délben, anyu. Petikém, elég legyen már a tévézésből, hiszen te még kisfiú vagy. Mondja este, anyu. Anyu, miért van az, hogy reggel és délben nagy vagyok, estére kicsi leszek? Kérdezem anyut. Összemegyek, mint a tej. Elfogyok, mint a vajas kifli. Töpörtyűvé töpörödöm, mint a zsírszalonna darabok. Akkor én most kicsi vagyok, vagy nagy vagyok? Hol kicsi vagy, hol meg nagy. Van, amihez még kicsi vagy, van, amihez már elég nagy, válaszolt anyu. Szóval ezt mondta, de meg nem nyugtatott. Máig sem tudtam eldönteni, hogy kicsi vagyok, vagy nagy vagyok.